A CapCut a világ egyik legnépszerűbb videószerkesztője. Szerintem nem kell ecsetelnem, hogy mi mennyire nagyon szeretjük, hiszen nem ok nélkül indítottuk el a CapCut kisokost. Rengetegen emiatt követtek be TikTokon, lehet, hogy pont te is azért vagy itt. Nagyon sokáig nagyon elfogultak voltunk vele szemben, hiszen nagyon jó a felhasználói felülete, és nagyon stabil a rendszer. Az sem zavart minket, hogy rengeteg alapfunkciója is fizetőssé vált, hiszen főleg vállalkozóként az ilyen költségekkel számolni kell. Viszont most történt valami olyan, ami lehet, hogy mindent megváltoztat. Szia, én Kriszta vagyok, ez itt pedig a Pörgesd fel, ahol vállalkozónőknek segítünk márkaépítő és ügyfélszerző videókat készíteni, önazonosan és bátran kommunikálni a kamera előtt. Kövess be minket a hasznos tippekért! Mi történt? Hát az, hogy a CapCut módosította a szerződési feltételeit, amelyet te a program használatával automatikusan elfogadsz. Ugye azért lássuk be, hogy nem is nagyon szoktuk ezeket elolvasni, viszont itt ugye, hát már külföldön elég nagyobb botrány ezzel kapcsolatban. A lényeg az, hogy az összes tartalmadra, beleértve a privát, illetve a vázlataidat is, a CapCut fejlesztő cég örökös, jogdíjmentes licenszt kap. Ez azt jelenti, hogy visszamenőleg is felhasználhatják, módosíthatják és értékesíthetik a felvételeidet. Gondolj csak bele, konkrétan nem lesznek így személyiségi jogaid. Tehát felhasználhatják az arcodat, felhasználhatják a hangodat, felhasználhatják a gyerekeid hangját, arcát is. Tehát nagyon sok kérdés vet fel ez az egész. Gondolj csak bele, például most itt a nyár, készítesz egy családi felvételt, rajta vannak a gyerekeid, megvágod, de nem rakod ki, hanem mondjuk csak elküldöd egy-két rokonnak, például nagymamáknak, és hát, hogy pár hónap múlva visszaköszön valahol a gyerekednek az arca. Nagyon-nagyon aggályos. Én őszintén nem értem, hogy ezt hogy gondolják. Aztán, hát ugye felhasználhatják ezeket AI fejlesztéshez is, ugye ez most egy új vonal, ugye ezzel próbálkozik most nem csak a TikTok, hanem a Meta is. És ugye, hogyha nem állítod be ott, hogy nem szeretnéd, akkor ott is felhasználják, de viszont ott legalább megvan a lehetőséged arra, hogy kikapcsold. Na, itt nincs. És ugye vannak olyan információk, hogy ha csak az asztali alkalmazást használod a CapCutnál, akkor, és nem töltöd fel természetesen az internetre a felszolgáltatásukba, akkor nem fognak ők ehhez hozzáférni. Hát, nekem ez kérdéses, én ezt nem ajánlom. Ki tudja, mikor fog kiderülni, hogy ez sem megoldás. Szóval igen, itt tartunk most, teszteljük az esetleges alternatívákat már egy jó ideje, és nem állt meg a világ, nem kell megijedni, mert már az új videószerkesztő oktató videókban is már más alkalmazásokat használunk, és vannak jó alternatívák. Ebben a mai világban főképp meg kell tanulni egy kicsit rugalmasabbnak lenni, és ami jó hír, hogy ezek a videószerkesztő alkalmazások nagyon sokban hasonlítanak egymásra, szóval tényleg nem kell megijedni, és ha esetleg van olyan ötletetek, hogy milyen irányba mozduljunk el, akkor osszátok meg velünk. A következő videókban pedig fogok hozni nektek összehasonlító véleményeket, hogy jobban tudjatok dönteni. Én köszönöm, hogy velem tartottál. Írd meg nekem légy szíves kommentben, hogy maradsz a CapCutnál, vagy esetleg szeretnél váltani. Ha váltanál, akkor mire? Mert az igazság, hogy nincs még meg a tökéletes olyan videószerkesztő alkalmazás, amit ugye nem profiknak találtak ki, hanem ilyen alapfelhasználók részére készült. De legalább ez is egy jó alkalom arra, hogy tovább keresgéljünk. Én köszönöm, hogy velem tartottál, találkozunk legközelebb is. Szia!